Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, amely ebben az évben utoljára jelentkezik, de szilveszteri meglepetésként tartogatok még egy City Skylines 1-es tartalmat. A mai alkalommal a 7. szinten kéne építkeznünk, és mivel eddig ez a város úgy tudott fejlődni, hogy koncepciók alapján dolgoztunk, ami azt jelenti, hogy volt egy elképzelés, és annak megfelelően próbáltam kialakítani a városnak a szerkezetét, ezért ezt a továbbiakban is meg fogom tartani. Az előző alkalommal sikerült kibővíteni itt ezt a részt, még annyit meg lehet itt csinálni, hogy az Avenue-nak a kapcsolatát beépíteni, csak hogy normálisan nézzen ki, így létrehozni a 10. Avenue-nak a partmenti szakaszát, és akkor akár ide már rögtön el is lehet kezdeni beépítkezni. Bízom benne, hogy ezek az új waterfront buildingek meg fognak jelenni, és szerencsére itt megjelenik, nem mindegyik városomban jelenik meg, és akkor szépen itt a part mentét lehet majd beépíteni fokozatosan, úgy, hogy össze tudjanak érni ezek a városrészek. Ugye ez egy New York inspirálta város, de annál azért kisebb mértékben tudjuk megépíteni magát a várost, úgyhogy pontosan ezért van az, hogy nem minden negyedet fogunk tudni megépíteni, de azért igyekszem megtartani New Yorknak a jellegzetességét, illetve a sajátosságát. Itt van nekem egy temetőm, ami nagyon árválkodik itt, ezt egyelőre ki fogom pakolni máshová, mert nyugodtan el fog ez férni máshol, például itt is, mondjuk itt a 7th Avenue-nál. Ez egy nagyon értékes terület, ezt be lehet majd építeni. És hogyan lehet beépíteni? Ugye, hogyha New York város szerkezetét nézzük, akkor nagyjából a Manhattan félszigetnek a közepén, hogyha most teljesen pontosak akarnánk lenni, akkor itt található az úgynevezett Grand Central Terminal, ami egy föld alatti vasútállomás. Ide futnak be az elővárosi vonalak, a Metro North Railroad, ami északról jön, illetve most újabban már a Long Island Railroadnak is megépítették a kapcsolatot, a Long Island, ami innét hát nem is igazából a brooklyni, inkább a Queensy részről érkezik. Na most föld alatti vasútállomást azt nem fogunk tudni építeni, viszont van ez a nagyon jó új terminal vasútállomás, amit meg fogunk tudni építeni, amint leraktuk a vasúti dipót. Ebből van szerencsére már kisebb is. Egyelőre ide fogom lerakni, ide a Key Drive-hoz, bekötjük, és így fogunk tudni csinálni egy olyan vasútállomást, ami ténylegesen egy belvárosi, remélhetőleg ide is fog férni, ha nem, akkor rombolni kell, de ezt mindenképpen ide akarom rakni. Igen, ezzel most az a probléma, hogy nem fog teljesen ide férni, de meg tudjuk azt tenni, hogy ideiglenesen szűkítjük mind a Third Avenue-t, mind pedig a Fourth Avenue-t, és elvileg így már viszont ide kell, hogy férjem. Na megállj. És még úgyse fog odaférni. Pedig ezt én ide be akarom építeni, ha fene-fenét eszik is, akkor következőt lehet csinálni, ami kicsi városrombolással fog járni, de nem probléma ez. Ezt már azért megszokhattuk, ezt itt le fogjuk rombolni, itt egyelőre nem közlekedik busz sem, ide csak nem be fogom tudni építeni ezt a nagy vasútállomást, de minden, a bicikliút, meg minden egyéb is megy a levesbe, egyelőre az autópálya kapcsolat is, utána majd kitalálom, hogy hogyan tovább ezzel a dologgal, és most fogom tudni megépíteni. Visszakapcsoljuk a snappinget, bár sok köszönet nincsen benne, de ide tudom lerakni, viszont látszik, hogy mindenki örül neki. Most jön az, hogy visszaépítjük a vágányokat, 2x2
2-es, akár így is mehet, vagy akár ott leküldhetem a föld alá, de úgy nem fog elférni. A szintbeli kereszteződést itt mindenképpen elkerülném. Használom szerintem inkább a paralel módot, csak ugye a paralel módnál mindig arra kell vigyázni, hogy úgy kell megépíteni az egészet, hogy ahhoz képest, ahogy elkezdtek építkezni, ahhoz képest balra fog épülni az egész. És ugye itt van nekünk lent a fő vonalunk, tehát akkor ezt úgy fogjuk tudni megcsinálni, most már kikapcsolom a paralel módot, hogy itt is bekötjük, meg itt is bekötjük őkelmét. És akkor így most már van egy vasút vonalunk is, ami be fog jönni ide a downtownba, és tulajdonképpen ez lesz a mi Grand Central terminálunk. Ugye föld alatti vasútállomás nem tudok építeni, tehát valamilyen szinten ezt meg kellett oldani, hogy a felszínen legyen a pályaudvar. Még megnézzük, hogy lehet-e nagyon picit finomítani, de szerintem ez itt felejtős, és a Third Avenue-val pedig azt tudjuk kezdeni, ezek majd újjá fognak épülni, hogy leküldjük a föld alá. Legalábbis ideiglenesen. Itt följövünk, nem is kell ennyire, hogy mélyen menjen, itt már szépen lassan vissza tudunk kapaszkodni, és meg is vagyunk. Íme az új Third Avenue, amit persze átnevezett, de ezen már nem akadunk fenn, és ide majd be lehet még mögé építkezni, illetve, amit ugye még meg kell tenni, hogy itt, mivel amúgy is van már egy alagútrendszer, ezt ide nyugodtan be lehet kapcsolni. Így ezzel meg vagyunk. Egyetlen egy dolog, amit még vissza lehet építeni, ha tudunk, az az autópályának a kapcsolata, de egyébként ez is megoldható viszonylag egyszerűen, csak egy picit hosszabb rámpa kell neki, és lehetőleg úgy építkeznék, hogy ez így megtekeredik, de ez így nem szép, túlságosan hosszú. Tehát akkor ez azt fogja jelenteni, hogy nem a Third Avenue-val lesz a továbbiakban ennek az autópályának kapcsolata, hanem a Second Avenue-val. Ott viszonylag egyszerűbben megoldható ez a dolog, csinálunk egy ilyen visszakanyart, és igazából az sem nagy probléma, hogy nem egy vonalban kezdődik a dolog, a zebrákat pedig úgyis mindjárt le fogom szedegetni. Ez például túlságosan éles kanyar, amúgy működne, csak nem annyira szép. Közben nézem a bevételünket is, de teljesen rendben van egyelőre, és akkor itt ezt mind le lehet szedegetni, mert nem fog ez nekünk ide kelleni, ezt még nem fogom tudni leszedni, de innentől kezdve akkor megvan a kapcsolat, és át tudtuk terelni másik irányba a forgalmat. Ez az a Terminus Station, ami a legutóbbi frissítéssel jött be a játékba. És akkor, ha nem is Grand, de Liberty Central Terminal LCT lesz ez az állomás. Ez pedig akkor a West 9th Street. Még annak ellenére is, hogy ez már nem egyenes. És ennél a Terminus Station-nél többfajta dolgot lehet majd felszerelni, lehet majd extra vágányokat, lehet ide tenni egy komplex buszterminált, amit én fogok is használni, így akkor egy új intermodális csomópontot lehet létrehozni a buszoknak, illetve ha lenne villamos, akkor lehetne egy integrált villamos megállót is oda tenni. Az egy másik kérdés, hogy ezt csak egy irányba lehet megépíteni. Villamost egyelőre nem tervezek, de majd meglátjuk a továbbiakban, hogy hogyan fog alakulni. Itt ezt a Station Service-t ezt mindenképpen megépítem, és akkor jöhetnek is az első vonatok. Ugye ez egy személyvonatok fogadására alkalmas állomás lesz, tehát itt nem a tehervonatokat fogom hozni.
Na mi történt itt? Ez itt megkerült Tolnát Baranyát, nem is értem, hogy miért. Na gondoljuk át akkor ezt újra. Tehát ez itt bekapcsolódik, csak rossz vágányra építettem rá. Na akkor még egyszer, megy egészen eddig a belszéig, és most már jó lesz. Én nem annyira vagyok oda ezért a rendszerért, hogy meg kell húzni, külön a vasútvonalat, jobb lenne, hogyha maguktól spónolódnának, de most már mindegy, ezzel nagyon nem tudunk mit kezdeni, és akkor rögtön a másikat is beízítom, ami pedig itt megy lefele, jön erre el, úgy jó hosszú, és egészen eddig a Magnóliáig közlekedik, és így akkor van 2 darab vasútvonalunk. Azért emellett a megoldás mellett döntöttem, mert rájöttem közben, hogy ide nem igazán tudnánk vasútállomást beépíteni, itt meg nagyon-nagyon kint lenne, mert még ide lehetett volna ezt megépíteni, így viszont van egy nagyon jó downtown vasútállomásunk, ahol már is várakozik 12 darab utas, és a későbbiekben ez majd egy jó kis intermodális csomóponttá fejleszthető. New York persze akkora, hogy ott külön van a nagy vasútállomás és a nagy buszállomás. A nagy vasútállomás, a Grand Central Terminál, az a 42. utca és a Lexington Avenue, ami a 3. Avenue és a Park Avenue között található, ebben a kereszteződésben van, míg a nagy buszállomás ugyanezen az utcán, de a 8. Avenue-nál található a Port Authority. Ide mögé pedig remekül be lehet építeni irodákat is, ezeknek a méretét majd a későbbiekben lehet is növelni, illetve ide vissza is építem a North American. Ilyen fejpályaudvart egyébként én nem gyakran szoktam csinálni, de ez szerintem nagyon jól néz ki, és nagyon jól illeszkedik ebbe a városba, és ide majd akár létre lehet hozni esetleg egy nagyobb plázát vagy parkot, ami jól tud mutatni a főpályaudvar előtt. És akkor ide én rögtön már be is építem ezt a buszterminált, és innentől kezdve minden busz ide tud majd bejönni, hát egyelőre még csak egy vonalunk van, de akkor ez lesz a központi buszállomás, hát itt még azért megállhat. Itt pedig ezt szépen átrakjuk, és akkor így közvetlenül tudnak a vonatra átszállni az utasok. Ezt jó kitalálták, ezt a fejpályaudvart, és hát egyelőre még kevesebben, később meg majd többen jönnek úgyis ide. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók és érdekelnek a városépítős, tájkú vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Következő napirendi pont, amit meg kell tennünk, az a középiskolának a megépítése. Ez rögtön 300 000 pénzbe fog fájni, de nincsen még középiskolája New Liberty-nek. Talán ide a szélére be lehet építeni, nem olyan nagyon nagyok a zónák, hogy bárhová el lehessen helyezni az iskolát, de talán mondjuk ide ez működhet, és a toldalék épületek majd úgyis csak az iskola saját területén belül fognak megjelenni, tehát nem kell nagyobb területet kisajátítani. Szerencsére ebben a városban most mindenre van igény, úgyhogy én először is elkezdek dekorálni, és közben pedig kijelölöm majd a többi zónát. Az ilyen pici sarkokat, tereket, azokat nem érdemes bezónázni, maximum az tud működni, hogyha parkokat oda tesztek, de akár hogyha saját magatok kreáltok egy
ilyen zónát szerintem az is tökéletesen működik, sőt, az szokott általában a legjobban kinézni. Most már nagyon sokfajta prop van, amik közül lehet választani. Közben ki is világosodik, hogy leraktam a skyscraperes padokat. Egy-két bokor még mehet ide, és akkor tulajdonképpen ez a rész itt készen is van, és így tovább lehet a többit is beépíteni. Ugye ezt már mutattam, hogy le tudjátok rakni úgy is ezeket a kicsi parkokat, egyébként a nagyobb parkokat is, hogy nem közvetlenül kapcsolódik az úthoz. Célszerű lehet ezeknek az ajzatát is kihúzkodni, mert akkor is sokkal kellemesebb látványt lehet elérni, mondjuk így. Nézzük, mi a helyzet, hogyha mondjuk így épül be valami, vagyis egységes, de annyira mégsem egységes, mint ahogyan szeretnénk, mert a zónázás miatt máshogyan néznek ki. Nem is csak a házak, de a tájolásuk mondjuk nem teljesen ugyanolyan. Ebben az esetben szoktam azt csinálni, hogy akkor mondjuk ide köré húzok pár fát, és akkor különösen, hogyha majd ezek megnőnek, már kevésbé fog látszani, hogy ez nem egészen szimmetrikus. Mert hogy a fák ápolnak és eltakarnak. Itt meg ebből a monolit tömbből bőven elég, lehet már mást is építkezni. Igazából a célszerű az, hogy úgy építkezni, minél inkább kitöltsük a zónákat. Ide majd simán elférhet egy nagyméretű épület, vagy akár már most is be lehet építeni ilyen low-rent housingot. Amúgy is a Manhattan félszigetnek az alsó része, leginkább itt a Lower East Side-ra gondolok, szegényebb embereknek ad lakhelyet. Nem olyan rossz, mint a Harlem, de azért kevésbé előkelő rész. Itt viszont ennek a városnak még bőven van lehetősége fejlődni, alakulni. Én magam sem gondoltam, hogy például ide be fogok építeni egy egész vasútállomást, aztán végül mégis így lett. Ez ennek a szépsége, szerintem, hogy folyamatosan lehet rajta változtatni, alakítani. Még azt nézem, hogy esetleg a bicikliutat is vissza lehet itt építeni. Hát ilyen hajtűkanyarokat, hogyha egy mód van rá, akkor ne csináljunk. Most úgy tűnik, hogy kifogyott az irodák iránt a kereslet, ide pedig leginkább pontosan ezek a low-rent housingok kerülhetnek, mert ez itt az autópálya környékén egy kevésbé szeretem része a városnak. Az autópályánál egyébként lehet zajvédő falakat is húzni, ezeket célszerű megtenni, mert akkor így nem fognak panaszkodni a zajártalmakra, és igazából én már végig meghúznám ezeket a zajvédő falakat. Közben sikerült kioldani ezt az életmód központot, amit mindjárt meg is fogok építeni, amint megfelelő mennyiségű kereslet mutatkozik az irodákra. Ezt nyugodtan itt végig lehet húzni, és ha már itt vagyunk az Uptown részben, akkor egyrésztről építsünk még gyárakat, másrésztről pedig jelezte, hogy kevés a vízpumpának a kapacitása, úgyhogy azt is oldjuk meg. Amúgy még probléma van a szennyezett vízzel is, ami akkor azt jelenti, hogy egy víztisztító berendezést is építeni kell, ehhez ráadásul még a technológiát is ki kell oldani. Ez megvan, de 400 000 pénzbe fog kerülni a víztisztító berendezés, viszont muszáj lesz megépíteni. Méghozzá valahova oda, ahol nem fog bennünket zavarni, mondjuk itt a K-Drive-nak a felső részén, ahova a vasúti remiszt építettem, ez itt működhet. Közben ránézek, 8-ból 7-et használnak föl, akkor ezt viszont nem kell bővíteni. A legnagyobb igény most rezidentálokra mutatkozik, de azért azt megnézném, hogy mennyi a munkanélküliség, a 0,8% az kiváló, úgyhogy akkor lehet tovább építkezni a rezidentálokkal. Ez akár mehet ilyen Northeast American sztájként is,
kicsit változatosabb legyen. Elvileg lenne kereslet a kammersálokra is, gyakorlatilag csak enyhén sárga foltokat látok. Hát abban az esetben, hogyha ilyeneket lát az ember, akkor érdemesebb inkább a Mixed Residentát választani, szerintem, mert akkor rögtön maga az épület is generál már egy keresletet az üzleteknek. Némi kis próbálkozás után megszületett a megfelelő nagyságú épület, és akkor közben, amíg én építkezek, beszélnék egy kicsit arról is, hogy mi a helyzet most a City Skylines 2-vel. Láttátok az évvégi összefoglaló videómat, hogyha nem, akkor majd még azt meg tudjátok tekinteni, hogy hogyan alakult 2025-ben a játéknak a sorsa. Most inkább arról szeretnék beszélni, hogy mi az, ami várható 2026-ban. Nekem az az érzésem, ez egyelőre csak megérzés, hogy a játéknak a fejlődése az fel fog gyorsulni, sokkal több content creator packre és DLC-re számíthatunk, és vagy sokkal minőségibb DLC-kre, illetve content creator packekre számíthatunk 2026-ban. Szerintem a Paradox is jól érzékeli, hogy igazából nincsen több dobása, de miután egyeduralkodó, erről is beszéltem a videóban, a modern városépítő játékok között, ezért sok mindent megtehet, amit másnak esetleg nem néznénk el. Az Icebreak Studio az egy jó végrehajtó lesz nekik. Ők sokkal inkább be vannak tagozódva a Paradoxnak a rendszerébe, mint a Colossal Orders volt, és ezért sokkal nagyobb kontroll alatt is tudják tartani őket. Szerintem kevesebb lesz a csúszás, ugye egy Dev Diary-t már készítettek, ami igazából csak az Icebreak Studio-nak a bemutatkozását jelentette. Nem igazán mondanám Dev Diary-nek, de nézzük el nekik az év vége miatt, hogy annak csúfolták Dev Diary-nek, mert itt nem konkrét fejlesztésekről volt szó, hanem csak arról, hogy ők bemutatkoztak, illetve, hogy szeretnék a játékot játszhatóbbá, élvezhetőbbé tenni. Hát nyilván mindenki erre törekszik, hogy jó lehessen vele játszani, tehát ebben nincsen semmi nagy varázslat. Azt viszont mondták, hogy olyan január-február környékén fognak majd jelentkezni az újdonságokkal, és szerintem ez időtájt már akár az új fizetős, illetve ingyenes kiegészítő tartalmakról is hírt fogunk kapni. Milyen tartalmakat tartanék én fontosnak? Még nem úgy vagyunk, mint a CS1-ben, ahol annyiféle választási lehetőség van, hogy szinte bele zavarodunk, hogy ilyen vagy olyan kerületet építsünk, hanem itt még azért ki kell találni egy koncepciót, hogy na, akkor most éppen mit csináljunk, mit kezdjünk magunkkal, különösen ilyen 7. szinten, amikor már elég nagy lenne a város, de még azért nincsenek igazán nagy épületek, mert az csak a 8. szinten fog bejönni. Az egy nagyon jó dolog, hogy lehet kikötőt építeni, de sokkal több ilyen negyed kéne a játékban, amiket meg lehet építeni. Gondolok itt például a vidámparkokra, az állatkertekre, a nagyobb méretű parkokra, illetve hogyha nem ilyen irányba akarjuk elvinni a játék fejlődését, akkor én el tudok képzelni simán például egy kórház negyedet, az is nagyon jól tud kinézni, illetve üdvözítő dolog, hogy a toldalék épületek intézményét, hogy így mondjam, erőteljesen kihasználják a játékban, ami szerintem simán működhetne, ezt ugye a SimCity-ben már föltalálták, hogy a különböző felhőkarcolók között skywalkot, ilyen légifolyosót építeni, és így tovább. Ezek még mind olyan lehetőségek a játékban, amiket majd ki lehet használni 2026-ban. Lehet, hogy rögtön lehetett volna ezt a bicikliseknek is megépíteni. Nem baj,
így is át tudnak majd menni rajta, és akkor szépen lassan majd össze fog érni a downtown és az uptown. Ezeket a piros épületeket nagyon szerettem, ezek nagyon jól néznek ki. Az egyik legerősebb csomag egyébként ez a Northeast American csomag, nem véletlenül építkezek vele, itt viszont már akár megint mehet majd a vegyes tüzelés a Northeast American-nel, illetve az alap North American-nel. És hát ezen kívül persze még mondjuk a közlekedés lehet fejleszteni a játékban, valamint én azt gondolom, hogy az lenne egy igazán merész és nagy dobás, hogyha vasutat is be lehetne vinni úgy a föld alá, hogy föld alatti vasútállomásokat lehetne létrehozni. Akkor nézzük meg, hogy a közlekedésnél milyen koncepció fog érvényesülni. Én a múltkor már mondtam azt, hogy lehetne egy magasvezetésű metróvonalat ide létrehozni. Most egyelőre még csak a nyomvonalat fogom megépíteni. New Yorknak a következő képpen néz ki a tömegközlekedése, pontosabban Manhattannek a tömegközlekedése, ezt már is megmutatom nektek. Itt vagyunk, tehát az urbanrail.net-en, amely bemutatja az egyes városok kötött pályás közlekedését. Ha ez elsőre túlságosan bonyolultnak tűnik, akkor mindjárt megnézzük, majd rendesen Google Maps-en is. Az a lényeg, hogy a különböző vonalak, azok mind-mind az Avenue-k mentén mennek, így New Yorkban 3, illetve 4 ilyen vonal található, ami az Avenue mentén megy, az 8th Avenue mentén található AC és E vonal, itt található ez a másik, ami még az egykori World Trade Center felé megy, egyébként ez volt az egyik legelső vonal, az 1-es vonal, itt található az F vonal, ezek mennek Queens felé, és itt találhatóak ezek a zöld, amik Brooklyn, illetve Bronxot kötik össze, ez a Lexington Avenue Local. Ezek a vonalak azok, amelyek az Avenue-k mentén mennek, minden egyes vonal bemegy Manhattanbe, kivéve a G-Train-t. A G-Train az, ami egyébként a legkevésbé népszerű vonal is New Yorkba, az, ami Queens-t és Brooklyn-t köti össze, de most már rájöttek, hogy Queensnek és Brooklynnak további összeköttetésekre lenne szüksége, de ez az új vonal már a régi iparvágány helyett fog épülni, egyfajta gyors villamos jelleggel, a továbbiakban pedig akár Bronxig is meghosszabbítható. Ezt a New York térképet most azért mutattam nektek, mert az lenne a végső célom, hogy az Avenue-k mentén levő metróvonalakat reprodukáljam, illetve újra építsem. A térkép sajátosságaiból adódóan nyilván kisebben, mint az eredeti méret. Ezek a vonalak mind-mind föld alattiak, de régebben voltak olyanok, amelyek magas vezetésűek voltak, és én sokkal jobban szeretem a magas vezetésű vonalakat, úgyhogy valamit úgy fogok megépíteni, valamit meg a föld alatt. Nyilván itt nem fogunk építeni 5 vagy 6 párhuzamos vonalat, de mondjuk 2-3-at simán elképzelhetőnek tartok. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy mondjuk itt az 11th vagy a 10th Avenue mentén lehet meghúzni majd a metrót. Egyelőre csak annyit fogok csinálni, hogy megépítem, hogy a későbbiekben ne legyen ez elépítve, majd a különböző állomásokat később be lehet építeni. Ez nem kerül olyan sokba, viszont itt majd létre lehet hozni akkor egy jó kis vonalat, amely részben magas vezetésű lesz, részben pedig a föld alatt fog menni. Így ennyi. Most csak ezt a részt csinálom meg, és csak azért építem meg, ennek a fenntartási költsége is minimális lesz, hogy a későbbiekben majd ne építkezzek a helyére. És majd úgy fog jönni nagy valószínűséggel, hogy itt a központi csomópontnál lesz egy
megálló, és utána mondjuk itt a West Coast Streetnél lehet egy, és akkor utána ki fog menni a felszínre, illetve magas vezetésben. Szintén jó lenne egyébként, hogyha azt meg tudnák oldani, hogy magas vezetésű tudjon lenni a vasút is, legalábbis lehessen magas vezetésű megállókat építeni. Úgyhogy lenne mit csinálni, abszolút, a CS2-ben. Kíváncsi leszek, hogy milyen irányba fogják majd elvinni a játékot. Ezek eléggé egyformán épültek be, de nem néznek ki rosszul, de akkor továbbiakban már nem húzzuk ezt a Waterfront style-t, hanem mondjuk más fajtával próbálkozunk, hogy egy kicsit változatosabb legyen, akár ezzel a típusú old apartment buildinggel. És természetesen, amire még egyébként gondolni kéne, hogy kell majd kertvárosi rész is, ez valószínűleg nem a Manhattani részen, a Downtown Uptownnál lesz, hanem majd ki kell menni ide. Akár ez lehet mondjuk úgy jó indulattal a Brooklyni, ez a Queensy rész, ez pedig itt a New Jersey rész, illetve valahova majd a kikötőt is ki kell alakítani, valamint amit szeretnék majd, az a High Line lenne. Ez a High Line, ez gyakorlatilag egy magasított sétáló utca lesz. Ezt nem most fogom meghúzni, de majd valamikor ide a 12.-13. Avenue környékére fogom megépíteni. Most viszont akkor építkezzünk, érjük el a 8. szintet. Itt van ez a Brand Lifestyle Center, amit jó lenne megépíteni, ide egyébként el is férne. Hát most félve megépítem, mert nem tudom, hogy milyen nagyságú profitot várhatunk ettől. Mondjuk most 10 000-es a profitunk, az nem rossz, és a kínai épületek is beépülnek. Egyik nap ilyen, másik nap olyan ez a játék. Esküszöm, mert valamikor beépülnek, valamikor meg nem. Mikor milyen kedve van. Hát ennek is lelke van. Nézzünk ide valamit, hogy teremtsünk neki keresletet is. Ez így viszonylag oké. Ez így jó. Southwest épületeket egyelőre nem használnék, bár lehetne. Sőt, akár New York style-ba még az európai is elmenne simán. Ez elég kielégítő ezzel a 133 000-es, már 138 000-es profittal. Közben elértük a 6 000-es lélekszámot is. Szerintem kéne még tervezni még egy buszvonalat, és úgy kéne akkor csinálni, hogy minden ide fusson be, tehát akkor ezt most megfogom és visszavágom egyelőre, és a 2. számú buszvonal akkor föl fogja tárni ezeket a részeket is, majd úgy csináljuk. Megy nyugodtan itt az Avenue mentén, érintse ezt a Brand Lifestyle Center-t is, és most egyelőre errefelé küldeném el őkelmét. Az lenne jó, hogyha egészen idáig kimenne a farmos területig. Illetve, hogyha olyan részeket tárna föl, amit a másik autóbusz az nem. Itt van egy ilyen meglehetősen ronda rész, ronda kapcsolódás. Ezt még el tudnám rondítani. És még így is engedi beépíteni. Hát ezzel majd foglalkozunk a későbbiekben, viszont úgy tűnik, hogy használják, tehát akkor az azt jelenti, hogy a dolog az működhet. Erre fog majd ez fölfel az Uptown felé menni. Itt lesz egy kapcsolat a másik busszal. Ez egy gyenge kapcsolat, de össze lehet kötni, és akkor egészen idáig, az üzemekig tud fölmenni, még akár a farmos részig is ki lehet húzni. Itt egy ilyen laza buszfordulót beépíteni, az már tulajdonképpen semmi. Oké. Create a new line. És akkor itt tud visszajönni. Ide majd még megépítem a megállót, és íme kész a 2. számú buszvonalunk, amely pedig nagyobb részt a 7. Avenue megy, ez a 7-es számot fogja kapni.
A biciklis megállót el is felejtettem. Nem baj, van úgyis elég biciklitároló. Nagyobb mértékű igény mutatkozott az irodákra, szerencsére, de simán létre lehet hozni egy irodás részt. Az irodák azok, amelyeknek a legkevesebb problémájuk van, tehát ők általában nem szoktak panaszkodni a légszennyezettségre, a zajártalmakra, és még árut sem kell nekik berakni. A bűnözéssel van problémájuk, 17% a bűnözés valószínűsége, akkor lerakunk ide egy nagyobb méretű rendőrséget. Ez a Modern Architecture fizetős Content Creator Pack-kel jött be a játékba. Ide pedig szerintem ki lehet alakítani egy nagyobb parkot, hogy lélegezni is tudjon a város. Lehet ide uszodát rakni, illetve leisure venues-nek is van pár épülete, de valami olyasmit választanék, ami nem túlságosan nagy, mondjuk a jó kis teraszos plázát, ezt rögtön be is lehet kötni úttal. Még megteremtjük a lehetőséget a sportolásra is, és ide kéne kialakítani egy ilyen nézőtérszerűséget. Kérdés az, hogy milyen padok tudnak jól mutatni. Most én egyébként ezeket a kínai típusú padokat érzem megfelelőnek. Igazából mindegy, mert úgysem fogják használni a propokat, sajnos, de ki tudja, hát ha majd jövő évben ezen is változtatnak. Oké, úgy gondolom, hogy ez egy egészen jó kis fesztiváltér lesz. Ami még hiányzik innét, azok a lámpák, amiket most még nem lehet lerakni a játékba, de szerintem ez is pár hónap és lesz benne. Így már egészen élhető ez a kis városrész. A dekorálás pedig akár a végtelenségig folytatható. Van itt még nekünk egy ilyen állattőzsde épület, ezt még le tudom rakni ide, és akkor ezzel csak nem el is értük a 8. szintet. Enyhe profit tartalmat azért hoz, de ez növekszik folyamatosan. Ugye itt már, mivel eléggé közel van a gyárnegyed, nem akartam ezt még tovább építeni, tehát itt kell, hogy egy ilyen ütköző pufferzónát hagyjunk az egésznek. Itt pedig kihagyom a helyet majd a leendő metró állomásnak, és ezzel sikerült elérni a 8. szintet, amely 200 000 újabb pénzt eredményezett, illetve néhány új signature buildinget, de ami fontosabb, hogy innentől kezdve tudunk high density rezidentálokat építeni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, egy kommenttel, egy lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A héten még mindenképpen számíthattok egy szilveszteri streamre, folytatjuk a City Skylines 1-ben az előző év végén épített városunkat, Venus City-t, jövő héten pedig már az új évben várlak benneteket újabb City Skylines tartalommal. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!